így bejön, és már ekkora sikere van, mindig semmit sem csinálsz. Már felnéztem, és rájöttem, hogy te vagy az. Sziasztok, Krisztián vagyok. Igen, tudjuk, mit fogsz énekelni. Williams-től a film. Akkor én nagyon akarom érezni. Jó, kapcsolódás. Come on my head, I wanna contact the lady. Not sure I understand. Just so I'll be giving. I said something gone. And it's a second my way. Why you think that way? I don't understand. I just wanna be real love, physical reality. 'Cause I got to myself, running to my face, going to lose. Most kicsit csalódott vagyok. Elég furcsa szolúció volt. Nem hiszem. Ahogy az első recenzőt felhangzottam, még annyira szépen kialakítottam, egészen úgy jelöltem, annyira sikerült, és éppen nagyon tényleg őszintén is sikerült. Annyira szóljon, majdnem agyvérzésem közben, de túl sokat akarnám. Akkor az átmetember elvénye, nem bír el, össze rossz feladatban. Nem bír, ekkor az elvénye, nyilván elviszem a kisebben. Szerintem nem lenne, nagyon kellett legyenek átmenni. Én nagyon akartam, de erre túlságos is akartam, meg kellett valami gondolni. Hát ma itt még ittam valami, láttam a majd kis adalszámot, de nem tudom, és szerintem ez most elmondottam. Szerintem itt még nagyon édesen.